Gyertek és fedezzük fel együtt Tokió legismertebb halpiacát, a Tsukiji piacot. Ugye az egyik első tokiói videónkban már ellátogattunk ide, de sajnos akkor már besötétedett. Viszont akkor megígértük nektek, hogy ide vissza fogunk megjönni, amikor újra Tokióval leszünk, és meg fogjuk mutatni, hogy mekkora élet is van itt. Ugye akkor itt ettünk este egy rákétteremben nagyon finom rákkarokat és tempurát is. Természetesen ezen a piacon is nem csak halat lehet kapni, hanem húst és egyéb termékeket. Szóval már ezért is megéri ide ellátogatni, de nyilván a fő alapja ennek a piacnak az a hal. Ugye ez a Tsukiji piac Tokió szívében található, és egykor a világ legnagyobb halpiaca volt, de mára már ugye kinőtte magát, és a fő halpiac, ahogy az előbb is említettem, már átköltözött egy új részre, de ez a külső Tsukiji piac még mindig tele van élettel. Pedig lehet venni különböző tálakat a rizsnek, van sibás, a Fujival, van ilyen halas, nagyon jól néznek ki. 6,50-be kerül. Ez tök jó amúgy. Ebből a sibásból viszünk is haza 4 darabot. Ez igazi porcelán, nagyon jó minőségű és nem drága. A tresszes boltban alszik egy kutyus. Nagyon szeretik itt a kutyákat egyébként. Sokaknak van. Mi is nagyon szeretjük a kutyákat, úgyhogy azért is vettünk kutyusos tányért. Ezek is jól néznek ki, amik itt vannak, csak hát ezeknek húzósabb az ára. Ez például 1130, ez meg 2160 volt. Ezt pedig a matcha teának az elkészítéséhez szokták használni, így megkeverik vele. Vettünk ilyen kis csetreszeket a porcelános boltba, nagyon kedvesek voltak. Cicát már nagyon régóta akartunk venni, olyat, ami a jobb kezét tartja fel, mert ugye ennek is van egy hagyománya, meg szokták mondani, hogy a jobb kéz pénzt hoz, szerencsét, a bal kéz azt vendéglátó ipari egységekbe szokták kitenni, és akkor megvettük ezt az igazi porceláncicát. Szerintem nagyon jól néz ki. Nekünk az fontos volt, hogy nem műanyag legyen, hanem inkább ilyen kézműves és igazi japán, és erre rá van írva, hogy japán, és mondta a hölgy, hogy ez kézműves cucc. Nekünk megérte, mindenképpen akartunk egy ilyet, mert nekünk is tetszett már régóta, meg hiszünk az ilyenekbe, hogy ez majd nekünk szerencsét hoz. Ez is milyen jó kis táska, nézzétek meg, fekete, és ez a bolt is 1951 óta működik, tök jó. A Tomi említette, hogy a nagykereskedelmi rész az átköltözött a Toyoshu Marketra, és most oda fogunk átmenni, hát ha látunk egy árverést. Sok utcai árusnál árulnak különlegességeket, most láttunk egy újabbat, a Yakitamago nevűt, ami egy tojás tulajdonképpen, rá van húzva egy ilyen pálcikára, és ezt snackként szokták enni ezeknél az utcai árusoknál szójaszosszal. Vagyunk egy újabb csetreszesnél, és most ez a 2 pálca kerül még az ajándékcsomagba. Ez azért elég vagány kis buszmi, nagyon praktikus, elég keskeny, és sok minden elfér benne. Ugye itt ezek is nagyon fontos szempontok, hogy keskeny
hogy keskeny legyen. Elfogadnál egy ilyet? Vagány kis női kis autó, ha? Miért ne? És ugye miért is fontos az, hogy ilyen kis Kia autókkal járjanak az emberek Japánban? Hát azért, mert egyrészt környezetbarátabbak, sokkal kedvezőbbek a műszaki vizsgák, az adók és a biztosítás is rá, illetve a keskeny utcák miatt, és a japán rendszámtáblákon ugye megtalálható a prefektúra, hogy hol lett üzembe helyezve az autó, illetve azok a számok a prefektúra után pedig azt jelzik, hogy mekkora autóról és milyen típusról beszélünk. Ezen a piacon hatalmas árverések szoktak lenni. A délelőtti órákban tonhalakat kínálnak árverésre, és egy üvegfalon keresztül lehet nézni a licitálást. Képesek egyesek több millió jent is kifizetni egy-egy tonhalért, és akkor a rekord eddig, amennyiért egy tonhalat eladtak, az $3 millió volt. El tudjátok képzelni, hogy valaki ennyi pénzt kiad egy tonhalért? Itt is vannak különféle éttermek. Itt ugye frissen a mai napon szedték ki a halakat az óceánból, és azokat lehet itt enni az ínyenceknek, illetve egyes helyeken még a sushi készítés rejtelmeit is megtanulhatod. Híres tonhal aukció az itt szokott lent helyet foglalni. Nyilván most már elmúlt 1 óra is délután, úgyhogy vége van az árverésnek, de be lehet ide jönni, meg lehet nézni, hogy hol szokott lenni. Amúgy az árverés olyan reggel 5-6 óra körül szokott elkezdődni, és hatalmas élet van itt lent. Átjöttünk a Toyosu Marketnak a másik oldalára, ez itt az új piac része, nagyon-nagyon jól néz ki, autentikus. És Japánban sok gyümölcs is luxus cikknek számít, ugyanis a híres Yubari királydinnye például Hokkaidóból származik, és pár darabért aukción több millió jent is kiadnak, annyira édes és különleges. Aztán van a ruby román szőlő is, hasonlóan drága. Egy fürt akár $1000 is kerülhet. Ezeket a gyümölcsöket nagyon gondosan termesztik, és hogyha ajándékba adják, akkor státuszszimbólumnak számít. És itt ezen a piacon is ugyanazokat a dolgokat fogjátok megtalálni egy kicsit újabb köntösben, mint a másik oldalon, a régi halpiacon. Nézzétek meg, hogy itt is ugyanúgy lehet kajákat venni, van gyümölcs, hal, zöldség, és még akár japán késeket is tudtok vásárolni. És nézzétek meg, itt van parázson sült hal, rögtön itt meg tudjátok vásárolni, de nem csak hal, hanem kagylóra is lehetőségetek van. Múltkor megígértük nektek, hogy megmutatjuk Hachit. Hát itt vagyunk újra, és megyünk a Shibuya felé, úgyhogy gyertek, induljunk! Ha nem lett volna elég a Disney, akkor nézzétek meg, hogy van itt is egy ilyen tök érdekes fekete épület, és mi található benne? Hát Disney üzlet. Ez a szobor itt Hachikónak a szobra, a hűséges kutyának, ami a hűség és a szeretetnek a szimbóluma. Hachiko minden nap elkísérte gazdáját, Ueno professzort az állomásra, azonban egy nap, 1925-ben a professzor váratlanul meghalt, de Hachiko 9 éven át várta szüntelenül az állomáson, és ezért állították fel itt neki ezt a szobrot. Egyébként itt most is nagyon nagy a káosz, de hát ahogy ígérték, megnyitották a szobrot, és most már meg lehet nézni legalább, de hát igen, rengetegen vannak. Szóval ez az a kereszteződés, ahol mindig rengetegen vannak. Készen álltok?
Mindenki kész? Indul! Itt vagyunk még mindig Shibujában, bementünk ebbe az üzletbe. Ez igazi fanatikusoknak való üzlet. Mi is benéztünk, mert nagyon szeretjük a Star Wars-t, amit láttunk a kirakatba, meg a Jokert, és annyira élethű Joker fej volt ott, hogy csak így néztünk, hogy micsoda, biztos, hogy nem élez. Igaz? Nagyon jó volt. Meg volt ott fénykard, meg volt egy olyan fénykardos esernyő, úgyhogy tényleg mindent kitalálnak ezeknek a fanatikus gyűjtőknek. Mi is szívesen beszereznénk ilyet, csak nekünk ez drága. Ez is egy ilyen exkluzív üzlet, a Jordan, csak Jordanes cuccokat tudsz itt vásárolni, különböző pólókat, nadrágokat, cipőket, nagyon menő cuccok vannak itt, és vannak exkluzív dolgok, Tokió feliratokkal. És most pedig felmegyünk oda, hogy meg tudjuk nektek ezt a nagy utcát, ezt a bevásárló utcát mutatni. Azért, hogyha innen föntről ebből a tetőteraszról nézünk, ami tök jó üdefoltja a városnak, a városképnek, itt is elég nagy a forgalom, bár nem akkora, mint a Shibuya kereszteződésben, de itt is azért elég sokan vannak. Most pedig kinéztünk egy helyet, egy tonkacuzó helyet, és most oda fogunk átmenni. És hogyha eső van, ami itt elég gyakran előfordul, bár mi nagyon szerencsésnek mondhatjuk most magunkat így az utazásunk alatt, mert ritkán esett az eső, bár esett és el is áztunk. Ki van minden üzlet elé téve esernyőtartó, az azt jelenti, hogy te a nedves esernyőddel ne csöpögtesd szanaszéjjel az üzletet, beleteszed egy ilyen nájlonba, otthon is láttunk amúgy már ilyet, csak itt minden üzletben van ilyen, és akkor beleteszed egy nájlonba, és szépen ballagsz be az üzletbe. Ez is tök jó dolog szerintem, és nagyon figyelmes. Kis eldugott helyre jöttünk, de nagyon jó értékelése van a helynek, és itt fogjuk elfogyasztani a tonkacunkat. És nézzétek csak, hogy nyílik az ajtó. Így tudsz bemenni. És általában minden helyen újra lehet töltetni a rizst, szóval nem elég, hogy kapsz egy nagy darab húst, még kapsz hozzá rizst, mizólevest. Nagyon-nagyon laktató és finom a kajsza. Igen. És ugye megtöröd a kezedet szépen. Törlőkendő mindig ide téve. Itt is nagyon kedvesek, mint mindenhol eddig. És hogyha valamit nem tudnak megoldani, akkor rögtön ajánl, mint például most nekünk. Kérdeztük, hogy lehetséges-e úgy, hogy több sajttal töltött húsi legyen. Azt mondta, hogy nem tudja megcsinálni, tehát így hozza, hogy ott az étlapon szerepel. Viszont egyesével mutatta rögtön, hogy ha akarunk még, akkor tudunk sajtosat rendelni, mert van. És vannak ilyen kis tartók, amiket letesznek. Tomi elkezdte beledobálni a szemetet, de jó. Elmondom neked, az nem szemetes, hanem a táskádat lehet oda tenni, vagy a személyes dolgaidat. Jó, csak olyan kicsi az asztal, hogy nem tudtam hova tenni azt a törlőkendőt, és nem kell kinevetni az embert. Hogyha jöttök, akkor ez itt a helynek a neve. Voltunk már több helyen, de így még soha nem hozták ki a rést, hogy egy ilyen nagy edénybe, és frissen lehet látni rajta, hogy teljesen friss, most készült el, és a hús is nagyon jól néz ki, minden, úgyhogy együnk. Kaptunk egy ilyen lapátot, ezekkel kilapátolni a rizst. Ez nagyon finom, nagyon jó el vagyunk látva, nem éhezzünk. Jaj, köszönöm szépen, hogy szedsz. Hát mindig szedek neked, tudod? Nagyon finom volt amúgy a vacsora. Itt állunk most a hely mellett, ahol kajáztunk, felkaptuk a kocsit, és haladunk tovább. Azért nagyon komoly rendszerek vannak, egy ilyen hatalmas nagy
felhőkarcolónak a mély garázsába álltunk be, és bementünk, lecsekkolta a kamera, hogy mekkora az autónk, hogy melyik felhajtót, A, B-t vagy C felhajtót használjuk, és akkor beálltunk oda, kiszálltunk, és körbenézték az autót, hogy van-e rajta sérülés, hogy utána ne legyen reklamáció, és egyszer csak így elment az autó, és akkor egy ilyen, hát mind a szekrény, ilyen fakokba beteszik majd az autót. Marha jó! Nézd meg, min akadt meg a szemünk Unikumban itt. Ez a Roppongi Hills városrész, nagyon szépen ki van világítva minden, sokan fotózkodnak, és még egy magyar dolog is van itt. Nézzük meg, hogy mennyibe kerül. Eredjél befele. Jägermeister Manifest. Fölötte. Unikum 3080 plusz 2800 a tax. Ez azt jelenti, hogy olyan 14 euró környéke. Elmegy, nem olyan rossz. És magyarul van ráírva. Oda nézz. Eskubizd. Ha? Ilyet még nem láttál. Japán felirattal. Amúgy, ha úgy veszed, nem olyan drága, mert itt vagy majdnem, hogy a világnak a másik felén, és megkóstolhatsz egy másik világból származó dolgot, ami nem mellesleg nagyon jó, tele van gyógynövényekkel. És ha már itt tartunk, akkor van limoncello, ezt pont múltkor vettük az olaszoknál. Ez itt 2350 plusz tax, és ott 8 euróért vettük, mert ez egy jobb minőségű, tehát nem sokkal drágább. És itt a Roppongi Hills bevásárlóközpont előtt található Louis Bourgeois, francia-amerikai művésznek a híres alkotása, ez a 10 méter magas bronzszobor, ez a Maman nevű alkotása, ami a világon több helyen is megtalálható, és azért különleges, mert ezzel a lábaival hívja fel az itt elsétálóknak a figyelmét, és hogyha közelebb megyünk, akkor ott fölül, középen úgy tűnik, úgy van megcsinálva az alkotás, mint hogy a tojások lennének neki ott benne. Többek között megtalálható a világon New Yorkban, Londonban, Bilbaóban és még Szöulban is. Itt vagyunk még mindig a város központjában, egy másik helyszínen, és itt is jól néz ki ez a park. Mindenki siet valahova, aki meg épp nem siet sehova, az nézi a laptopját, vagy a telefonját, még az autóba is, aki vezet és a forgalomba ül, az meg a tévét nézi, szóval ők mindig valamivel el vannak foglalva, mindig valami kell, hogy foglalkoztassa őket, különben unatkoznának. Egyébként ugye a másik emberrel nem nagyon foglalkoztuk, azt vettük észre, vagy nem nagyon foglalkoznak, azt vettük észre, szóval hogyha így beszállsz melléjük a liftbe, akkor rád se néznek, nem köszönnek, mintha ott se lennél. Kerülik a kontaktust, ugye erről is már beszéltünk, hogy egy kicsit ilyen maguknak valók ők, de szerintem ez nem baj egyáltalán. És akkor most ide kimegyünk a szélére, hiszen gyönyörűen rá lehet látni a Tokyo Tower-re. Itt én is lennék kutya, annyira odafigyelnek rájuk, elviszik őket a kutya kozmetikába, különböző frizurákat vágatnak nekik, főleg uszkároknak. Láttuk, hogy különböző frizuráik vannak, és nagyon jól tartják őket, főleg ezeket a cukimuki kutyákat szeretik, ugye, mert ők is ilyen cukimukinak tartják magukat, meg szeretik az ilyen dolgokat, szóval ez is nekem nagyon tetszik. Tomi most egy egyedi felvételt készít. Jó lesz. Én nem fogok oda betolakodni a közepére, úgyhogy nekünk ez így jó. Nézd meg, mindenki, senki nem megy át az utcán, csak oda kiállnak fotózni. Most mi is mindjárt oda megyünk, és igen, de figyelj, már fütyülnek.
Azért én ezt nagyon élvezem, pont most gondolkodtunk, meg beszélgettük a Mercivel, hogy megláttuk ezt a dohányzó helyet, hogy 2 hete nem érzünk dohányfüstöt, bármerre sétálunk, szabad ég alatt, akármerre, nincs dohányfüst, és én ezt imádom. Ez szerintem tök jó dolog, mert ilyen külön helyen lehet csak dohányozni, sehol az utcán, és ezt imádom, nem dohányzóként. 1 perc és jön az autó, itt van az autónknak a száma, B-zóna, és itt a kocsi. Hamarosan véget ér nekünk a japán kalandozásunk, úgyhogy visszavisszük az autót, elleszünk még egy darabig, utána indulunk haza. Most pedig eljött az idő, hogy kiköszönjünk ebből a japán videóból. Reméljük, hogy élveztétek annyira, legalább, mint mi. Igen, a képernyők mögött. Nagyon-nagyon jó volt, és pont ezt beszéltük a Mercivel, hogy az összes metropolis közül nekünk eddig Tokió tetszik a legjobban, hogyha mondjuk egy Los Angeles-szel vagy New Yorkkal szeretném összehasonlítani, azokat is imádjuk, azok is nagyon jók, de ez a Tokió, ez nagyon élhető. Ez nagyon jó és volt. Biztonságos, és fantasztikus. Igen. Nagyon tetszett. Hogyha szeretnétek még egy videót erről, egy összefoglalót, hogy elmeséljük a tapasztalatainkat még pluszba, az árakat, hogy milyen árak voltak, hogy mennyiért volt a repülő, meg így összességében mindent, akkor írjátok meg nekünk kommentbe, megcsináljuk, és találkozunk legközelebb egy következő kalandban. Köszönjük, hogy velünk voltatok ebben a sorozatunkban is, nyomjátok meg a Kobe marhának a kolompját, hogyha feliratkoztok ránk, hogy értesüljetek az újabb kalandjainkról, és ne felejtsetek el lájkolni sem, valamint csatornatagok lenni, hogy innen a japán körutunkról tiétek lehessen a relikvia. Igen, azt majd a következő videóban fogjuk kisorsolni, és most láthatjátok, hogy mit nyerhet a szerencsés. Sziasztok! Jók legyetek, sziasztok, ciao ciao! Could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a phase, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew how much I needed you. It should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do, 'cause it should have been you. It should have been you. I could be wrapped around your arms instead of being Forró. Neves, még neved még. De még nem tudom, hogy mit, de mindjárt mondom. Megint iszol? A japán nemzetközi automobil. Mi ez? Jenny rám. Na, először tessék meghajolni. Tessék. Te is hajolj meg. Ennyire. Tamás, vidd már el ezt innen. Nem hagy olvasni. Nincs. Nem támad. Normálisan, kulturáltan viselkedik, ahogy egy japán szarvashoz illik. Tessék kulturálódni. Nem. És most pedig elmegyünk Omaniyakit. Micsodát? Hogy visszajöjjön. Nyom már meg. Volt egy kis pihenőrész, ahol el lehetett menni WC-re, és ez is egy tök jó dolog, hogy helyeztek el ide WC-t. Ugye ez a rengeteg turista nem ide fog... Azt majd később fogjátok látni.
Mi van? Egy picit most már kijöttünk. Egy picit most már álltál még egyszer. Nyújtsd ide pálcán a kamerának a husit. És a Hiroshima szónak is van valami jelentése, úgy mint a Kiotónak? Úgy olvastam, hogy azt jelenti, hogy széles sziget. És miért? Nem tudom. Itt is ki vannak állítva a krizantémek. Ide a falu belvárosa, vagy a belfalujába. Ja, és ne feledkezzetek meg a tagságról sem. Legyetek csatornatagok, hogy ti legyetek a kisorsoltak között azokat a... Mi? Egy parkolóban leparkoltunk, a Pricsomérák parkoló. Mondjad, hol parkoltunk?